És Gozsi Gizi, mai szakértőnk visszatért hozzánk. Milyen telefonok jöttek? Hú. Sok? Ugye Elfogyott a fonalat? A védő piros fonalról beszélgettünk, ami véd bennünket, ezzel kapcsolatban beszéltünk a fonalról. Na hát nagyon sokan kötötték föl, úgyhogy még a családtagjainak is, de hát az nem jó, és akkor még annak ellenére sem ment neki az élete úgy, ahogy akarta. De azért hadd mondjam el, mert az előző pár percben ugye nem tudtam elmondani, azt, hogy az előző életből is hozhatunk magunkkal átkot vagy rontást. Ami azt jelenti, hogy a család tagunkon már ha volt, ugye mert újra születünk, hát van, aki hisz benne, van, aki nem, de hát azért ez így van szerintem, hogy előző élet is van, meg utána is van következő élet, és hogyha valaki hozott, például egy-két embernek itt a számából megnéztem, és a családtagja, az anyukájának se volt jó az élete, neki se jó az élete, és a gyerekének is ugye már 30-valahány évesen, akkor már kell, hogy rendben legyen valakinek az élete, valamikor ezt az átkot, ezt meg kell, hogy törje. Már előző élet, vagy a generációkon keresztül? A generációkon keresztül is, és az előző életbeli rontást vagy átkot. Na most nagyon sok ember tesz magára átkot. Saját magára? Nem, attól, hogy te megátkozol valakit, attól te 9-szer teszed magadra rosszat. Lehet, hogy pont akkor abban a pillanatban neki egyszer tudtál átkot hozni, de a következő időszakodban neked egyszerűen csak úgy jön, és összeomlik minden körülötted, mert te 9-szer kapod vissza ugyanazt, amit már ott ugye Indiában azt mondja, hogy ha azt mondod valakinek, hogy hülye vagy, akkor egy ujjal felé mutatsz, de 3 ujjal magad felé mutatsz. Igen, de azért, mert ez azt jelenti, hogy ezzel gyengíted őt, magadat erősíted. Ez mindenképp így van, de ez tulajdonképpen nem, vagy pedig vannak az ősi cigány átkok, amikor cigány átkozódnak, vagy bármit csinál, keresztbe teszi a kezét, és azt mondja, hogy bátor, nem tudok cigányul, csak ezt az egy szót megjegyeztem, és akkor azt mondja, hogy bátor, nem tudom, hogy jól mondom ki, valami ilyet mond, és akkor onnantól kezdve már úgy gondolja, hogy nem fogja az átok. Nem igaz. Ugyanúgy fogja fogni az átok, ugyanúgy lesz neki is rossz az élete, mint ahogy kicsit elszakadunk a védőfonaltól, igen. És aztán a gyereknap jön. Igen. A tenyérból lehet így megállapítani, tényleg lehet, hogy itt a két vízszintes vonal, aztán könyvek így írják, én itt tanultam az anyukámtól, hogyha itt nézed, leteszem a papíromat, igen, ha itt nézed, ez jelenti. A könyvek szerint mindenképp itt mutatják. Én ezt a párkapcsolati résznek nézem, meg sok minden mást is jelent, de a gyereket itt mutatja nekem. Itt? Igen, nem, így hajtod a kezedet, így. Igen, és így? És itt látod a vonalat. Látod? Atya úristen, neked hol van a többi? Hol a többi? Én is azt hittem, hogy 5-öt látok körülbelül. Mind a kettő, Jósi, te jó. Mind a kettőt kell nézni, és az egyikbe egy, mert a másikba 2, akkor már megtaláltad. Az mindenki jó. Úgyhogy benne van. Könyvek nagyon sok mindent. Hál' Istennek ezt le is kopogom, mert a tenyeret azt úgy tanultam meg, hogy azt nagyon el tudom mondani, a többit is persze, de a tenyér az az egészséget, az életet és minden mást az úgy mondja el. A betegséget annyi embert mentettem meg már például a daganatos megbetegedéstől, mert láttam, időbe küldtem el az orvoshoz, időbe ment, és innentől kezdve megvédte. De hogyha egy ilyen piros vonalat teszünk, az még jobb megvéd. Köszönjük szépen, eljöttél hozzánk.